you're better than me, you're another thing. Alright, Ezek szerint a kommandósokat a Crisisból lopták. Yes! I did it! Woohoo! Sweet! Ah! Boldog karácsonyt, bátyja! Neked is, tesó! Amúgy mire futotta a pénzből? Hát, vettem egy stickerst, egy 2 évvel ezelőtti lejárt Mikulás csomagot, 2 szaros cukrot, meg egy tévét, ami alig működik. Na, az még fasza. Vettem egy 50 forintos visszaváltós üveget, cipőfűzőt, meg kaját a kutyának. Amúgy, várjál már, amúgy tényleg hol a kutya? Már megint. Csak hívni kellett. Ja, amúgy hoztam egy asztalt is. Ezt nem vettem, hanem loptam, de érted, legalább sikerült valami értelmeset is szerezni karácsony alkalmából. Már megint kúdolok, persze, az anyádat, ha telibaszod. Gondolkozzál már, bazd meg a jó kurva édesanyádat, a kúdolás meg a segítségkérés, mi a különbség? Rozika, köszönöm szépen a rózsát. Néhát, fehér szív az anyádat, ha mögbaszod te is. Ott, ahon vagy, nézd meg, mit írtok. Rohadjál. Nem hiszem el, mindig ezt eljátszák, még karácsonykor is. Jövőre hangszigetelést fogok venni. Gyújkecó nem lenne jobb? Miskolcon. Nem így kell lennie, csak érted? Ha már... Nem úgy, tesó, hanem úgy Miskolcon, hogy annyi pénzt összeszedni, hogy elköltöz. Normális vagy, ember? Jog. Viszont tény és való, hogy mennünk kell majd, főleg ha megint emelnek a lakbéren. És hova akarsz menni? Hát, van egy fanom, aki kvázi ingyen adja a keszót. Számolgattam, eladjuk az ágyat, az automatát, a budit, a padlót, a lámpát, na meg mellé a sütőt, akkor pont kijön, és csak egy 20-assal maradunk fel. Azt meg addigra félre tudjuk rakni. Jó van, azért nyugodjál le, majd ha odaérünk, költözhetünk. Jó, várják, kussolj már, jön az új sorozat, hogy egy karácsony előtt felhypoltak be, az meg egy 10-re. Mi? Mármint ez a szarabal a csár? Spoiler! Tesó, spoiler! Jó van már, bocs, hát csak azt hittem, hogy ez egy átvezetés. Átvezetés, mindjárt vége a videón.